Béke. Lelki értéknek mélységes egysége. Béke létének bennünk lévő szépsége. Sosem tudtuk, mire vágyunk igazán. Találni akartunk valamit a tovatűnő út során. Hajt az élet, futunk a jövő után. Megtanultuk mindezt az élet hajnalán. El kell érni valamit, hogy ne éljünk hiába. Megérteni, miért hagyta az embert Isten magára. Lelki béke szépségét keressük. A világi sokaságban nyomát elvesztettük. Követjük a népet emberi léptékkel, szívünkben nem múló, harcoló kétséggel. Harc van bennünk valami ellen és valamiért. Lelki nyugalom kiált Isten igaz szavaiért. Tévejgő keresésben, nyughatatlan létben, mindent feláldozó, valamit feledésben. Feledni szeretnénk minden rosszat, félelmet, megérteni életünk, de fel nem adni a kényelmet. Helyre kell állítani az életünk értelmét. Felfedezni minden ragyogó szépségét, az igazság keresztjét magunkra venni, lelki kútjából korlátlanul inni, enni. Nincs az a lélek, mely ne lenne képes békéjét felfedezni, hogy ne legyen éhes. Mert az a béke, mely sosem született, ontja magából az örök szeretetet. Béke a léleknek valódi természete. Lelki szegénységben nem fáj az élet vesztesége. Mennyeknek ajtaja, léleknek békéje. Lelki szegénység az embernek kétsége. Mert hova vezethet veszteség mélysége? Az emberi értelemnek nincs ilyen értése. Ez lett a jövőm. Látom gyermekként. A múltam kora nem él már vesztesként. Átöleli az igazság az idő tévedését. Megnyugtatja gyermekét az, aki neki adta minden szeretetét. Béke lesz minden, mit magunkban nem lelünk. Feltárja Isten, ha neki adjuk életünk. Keresünk tovább, ha nem látjuk azt, hogy tévedünk. Béke ott van, ahol nincs a lélekben semmi. Nem kér már a lélek senkitől inni, enni. Harcok vége, a megértés bére. Lélek ajkára csókot lehelt a béke. Ágyat vett a valódi természetébe. Örök álomba tér, kialszik a világból, nem indul többé új útra tévejgő hiánytól. Megpihen magában, nem megy el már otthonról.
örökre lemondott a megosztó érdekharcokról. Otthon van mindenhol, nincs hova menni. Lelki békében így tud örökké megpihenni.